Nem fog. De fog. Zsenér megy. Egy Aztán faszom. voltam. Na hát geci a kurva anyátokat, büdös szállt meg anyátokat, Ja, És geci! elflasselt. Faszomat azért kiflessel, nyomorodjon meg, bazd meg! Mert egyből ulti, bazd meg, egyből ulti, geci, meg ignite, meg tupna. Steffi, elnyom a falamat, azt mondja, na, geci, mi az Istennek a fasza ez? Mi az Istennek a fasza ez? Az miféle? Az flash volt, vagy mi? Nem, nyomorék jaszauzik, bazd meg! Hát, Stackeljek, mi a faszom én, de na? Na? Kicsúszik már nyomorék, geci! Itt a V, ne. tényleg, ez jó kicsi. Esőben olyan román geci. Olyan román, olyan szőrös, mint a szar. Na, mi a kurva Istennek a fasza van ez is rám csúszik, vagy takarodj már te kurva. Kurva anyádat, ne büdös na, csúszszál végig, geci, csúszszál, bazd meg! Geri, hogy kacag, érted? Az Istennek a faszát, bazd meg! Örülj Gabi, 5 néződ van. Itt vagyok, geci, és innen érted, innen, mert ő hasz ki, bazd meg! Na, látod, de csúszik, geci! De mit csináljon, bazd meg, azt Bassza meg magát! Hogy tudja a faszom, bazd meg! Kibaszott Yasuo mainnek mi? Geci! Hallod, De hogy lett hallod, valamilyen mi- szar, Geci? Van, hogy annyi flash van, ahány millió van a mappen, bazd meg!